Idén még biztosan kiírja az iparűzési adókedvezményre vonatkozó helyi pályázatát a Sátoraljaújhelyi önkormányzat. A Városfejlesztési Bizottság is támogatja az elképzelést, igaz, a korábbi kiírásnál kisebb mértékű lesz a támogatás. Ennek oka, hogy idén a helyi iparűzési adónak már csak egy része marad a városban, így a támogatást is arányosan csökkentették. A pályázat szigorú feltételeket szab, fejlesztéshez és munkaerőbővítéshez kötik a támogatást, amit arányosan több évig meg kell tartani, így az iparűzési adóalap is arányosan csökken. Csökkentek a százalékok 3-ra 5-re, vagy 0,3-ra, 0,5-re és 0,7%-ra, és április közepe egyébként a beadási határidő. Ehhez való, nyilván ebben még ugye dönteni kell a képviselőtestületnek csütörtökön, de utána az interneten is, meg hirdetésekben, akár az Emplén televízión keresztül is szerintem ez meg fog jelenni. A Városüzemeltetési Bizottság egyetlen napi rendi pontot tárgyalt, a közbeszerzési tervet készítették el. Sátoraljaújhelyben a tervek szerint idén két jelentős projekt indul. Az egyik a Köveshegyi Szociális Otthon energetikai fejlesztése. Ehhez készítik elő a közbeszerzési kiírást a képviselők. A másik pedig a svájci alappályázata. Itt azonban még csak elvi közbeszerzésről van szó, ami azt jelenti, hogy a kivitelezés valódi számaira kíváncsi az önkormányzat. A svájci alapos pályázattal kapcsolatban feltételes kiírást javasol a bizottság, mivel egyenlőre még a forrásokat próbáljuk, illetve az önkormányzat próbálja hozzárendelni ehhez a pályázathoz. Tudni kell, hogy ebből a pályázatból valósulna meg egy melegedőház, illetve egy mászófal, valamint talán az egyik legjelentősebb eleme a zsólyomkai pincesornak a víz- és szennyvízellátása. Mindkét bizottság javaslatairól a csütörtöki testületi ülésen dönt az önkormányzat.